Július 1-e és 4-e között az Albatrosz kikötőben tartotta meg tiszafüredi edzőtáborát a Dalma Dance Club sportegyesület. A tábor résztvevőiről, megszervezéséről, tervezett napirendjéről kérdeztük meg a tábor vezetőjét, Györfi Dalmát. Mozorod a kocsi mellett van. Jó, kicsit lilla répa, gyertek előré, bátran, bátrabban, jó? Ha kicsit ügyeltem, mazikot jöjjenek előré, és akkor fogunk kicsit közelebb hozzá. Jó, megvárjuk előre. Na, most indulok, és remélem, nagyon jól fogjátok érezni magatokat, azon leszünk. Emi, Lili, gyertek ide előre. Jó, és gyertek, szaljon, gyertek, jól, szaráljatok be. Ma július 1-én kezdődött el a Dalma edzőtábora itt Tiszafüreden. Hogyan kell felkészülni, hogyan kell megszervezni egy ilyen tábor? Hatalmas nagy jó kedvel, szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Hát elsősorban lelkesedés kell, meg ilyen szorgalmas gyerekek, akik a hátam mögött is látszanak. Minden évben tartunk egy-egy edzőtábort, a tavalyi év folyamán kezdtünk el ide Tiszafüredre érkezni. Tavaly volt az első edzőtáborunk Tiszafüreden, és nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, úgyhogy nem is volt kérdéses, hogy az idén is Tiszafüredre fogunk jönni. Nagyon várták már a lányok, igazából már az elmúlt három hét semmi másról nem szólt az elmúlt három hét, mint arról, hogy ki mit hozzon és hogy készüljön. Természetesen erre én is azért hónapokkal ezelőtt készülök, hogy a szállás rendben legyen, az étkezés rendben legyen, különböző technikai eszközök meg legyenek, hiszen itt azért nagyon sokfajta jellegű oktatás fog folyni az elkövetkező pár napban. Honnan érkeztek a lányok? A megyéből, vagy esetleg tágabb körből? Teljesen, most mondhatom, hogy szinte országos szintről érkeztek. Közel 40 gyermek érkezett ebbe a táborba, ebbe a kimondottan edzőtáborba. A legmesszebbi tanuló az Budapestre érkezett, de érkeztek Abonyból, érkeztek Egerből, érkeztek Jászalsó-Szentgyörgyről, Új-Szilvásról, Tápió-Szentmártonról, tehát nagyon-nagyon sok helyről érkeztek a gyerekek, úgyhogy azt gondolom, hogy ez azért is nagyon jó lesz, hiszen nem egy megszokott csapat érkezett, hanem számukra is sokan külső szök. Természetesen a Dalma Dance Club tagjai, de mégis azért azon kívül, hogy versenyen esetleg ellenfélként állnak a színpadra, egyébként nem ismerik egymást. Természetesen vannak azért a csoporton belül egy-két ismerős, de zömében azért egymásnak is ismeretlenek, és ez azt gondolom, hogy szép lesz ez a tábor. Önnek nagyon nagy gyakorlata van már ilyen edzőtábor szervezésében. Mi az, ami állandó a táborban? Tehát helyszíntől független tulajdonképpen. Igazából három részre osztottunk minden táborunkat. Az elsődleges az a mazsorett és a twirling oktatás, a mazsorettet kedvelőknek. Egy másik része lesz a táncoktatás, azoknak, akik nem a mazsorett, hanem inkább a dance, a show és a hip-hop iránt érdeklődnek. És például az idei évben, ami egy kicsit bővebb teret kap, az a fit kid oktatás, tehát az akrobatikus elemek, hiszen az nálunk az elmúlt évben hatalmas lelkesedésnek örvendenek a gyerekek, úgyhogy például az egyik nap az teljesen csak erről fog szólni, lehet is látni, hogy tatamikkal érkeztünk, 30 darab tatamival jöttünk, hogy a gyerekeknek megfelelő környezetet tudjunk biztosítani, és hát természetesen csoportokra lesznek gondokban, lesz egy haladó, illetve egy kezdőcsoport, ugye a mai nap az első nap szól arról, hogy szintfelmérést végzünk a gyerekeknél, és akkor az oktatóim, mert egyértelműen nem csak én leszek, hanem vendégoktatók, illetve a Dalma Dance Clubos tanárnénék is érkeztek velem együtt, és akkor úgy foglalkozunk a gyerekekkel, külön foglalkozunk a kezdőkkel, és külön természetesen haladókkal. És azon belül is külön lesz kezdő mazsorettes, haladó mazsorettes, kezdő táncos, haladó táncos. A fit kid az, amit igazából egy csoport, és ott pedig differenciáltan, ugye a fit kidot nagyon egyénre szabottan tudunk, tehát ott csoportban nem tudunk foglalkozni velük, hiszen ott csak egyénivel. Ön mennyire ismer egyébként a gyerekeket? Tehát említette, hogy szintfelmérést kell végezni, de személy szerint ismeri a lányokat? 80%-ukat igen, természetesen mindegyik tagunk az iskola tagjai, versenyeken azért szoktam látni, de azért egy 20% a gyerekeknek számomra is ismeretlen, de hát természetesen a tanárnénik tőle informáltam a tudásukat, meg így a versenyprodukción, tehát ott, hogy tudom, hogy milyen szinten versenyeznek, tehát hogy bronz, szilver és goldba, tehát milyen magassági szinten versenyzik, ebből azért van egy kis sejtés, hogy körülbelül melyik csoportba fog menni, de mindig vannak meglepetések. Tehát volt már olyan gyerkőc, aki itt kezdett el mazsorettezni a tavalyi edzőtáborba, és olyan hatalmas tehetség volt, hogy gyakorlatilag a második nap után bekerült a haladó csoportba, mert mindegy spongyabok szívta magába a tudást.
Az előbb sorolta a táncokat és a programokat. Nekem a törling az, ami nem teljesen tiszta, elmagyaráznám, milyen tánc ez? Ez igazából Mazorett botta való bűvészkedés, ezt így szoktam laikusan elmondani. Mindent felhasználunk a testünknek, a mindenféle részét, ahhoz a Mazorett botot forgassuk a test különböző területén. Természetesen ez párul a különböző táncos mozgásformákkal is, de elsősorban a balett adja az alapot, illetve a jazz balett. De mindent, most már a twirling az egy olyan, mint egy bűvészkedés. Tehát tényleg én már így szoktam mondani, hogy a legügyesebb gyerekeink már elmehetnének a cirkuszba bűvészkedni, hogyha Mazorett botot helyettesítenénk esetleg egy buzogánnyal, de igazából a twirling az a test körüli forgatásnak az átfogó neve. Hogyan tervezi meg a napokat? Mennyi munka vár a gyerekekre, mennyi szórakozás vár? Ez elsősorban edzőtábor, de azért természetesen gyerekekről van szó, és ők nem élsportolók, tehát nem 0-24 órába fogjuk őket terhelni, de azért tehát maga a tábornak az alapköve az, hogy edzőtábor. Reggel 8-kor van mindig az ébresztés, lesznek itt is meglepetések, hiszen lesz egy nagyon-nagyon különleges előadó. Egy hangos ébresztő? Igen, mindig 8 órakor ébresztem, és én tartom a reggeli tornát, az egyik nap az egy kicsit meglepetés lesz, úgyhogy ott nem én fogom tartani az órát, remélem, hogy nem hallják a hátam mögött a lányok, az nagyon-nagyon azt gondolom nagy sikere lesz, az elárulhatom, hogy egy fiú fogja őket ébreszteni, és ez azt gondolom, hogy nagyon különleges lesz, aki beöltözik olyan tornász kisasszonynak, mint én szoktam, és kicsit meg lesznek viccelve, hogy nem én fogom tartani, úgyhogy biztos ennek nagy sikere lesz. Egyébként 8 órakor van az ébresztő, 8-tól 9-ig van a reggeli torna, az elkészülés, meg egyáltalán egy kicsikét ők is visszatérjenek az életbe. 10 órakor kezdődik a foglalkozás. Fél egyik folyamat. Ugye, hogy ma? Igen, igen. Ma is nagyon szépen tudtuk tartani, mert mindenkinek 9 óráig kellett ugye érkeznie. 9-től 10-ig elfoglalták a faházakat, berendezkedtek, ugye minden kislány, kisfiú, és 10-kor kezdjük az oktatást minden nap, fél egyik. Utána van ebéd, mi főzzük az ebédet, tehát hoztunk magunkkal egy remek szakácsot, aki a tavalyi évben is foglalkoztat, családon belül oldjuk meg ezt is, hiszen a gyerekek azt mondták, hogy szeretnék továbbra is, hogy Tibi főzze az ételük, úgyhogy őt hoztuk magunkkal, és tehát mi fogunk itt tenni, készül az ebéd, 10-től fél egyig elkészül mindig az ebéd, ebéd után van szabad program, ha jó idő van, és bízom benne, hogy az égiek is ezt szeretnék, hiszen nagyon-nagyon vártuk, hogy egy kicsit megmártózzunk, bár a szúnyogok egy kicsit megleptek bennünket, mert kevesebbre számítottunk, de mondták itt a kempingbe is, hogy most tényleg beindultak, ők is örülnek a jó időnek, tehát ebéd után van egy kis szabad program, akkor lemegyünk a strandra, természetesen ott is együtt, tehát mindent együtt csinálunk. Ebéd után, ugye a strand után fogunk visszajönni, és 4 órakor kezdődik ismételten az oktatás. 3:30-tól már készülődniük kell a gyerekeknek, és 4 órától este 7-ig megint edzés van. Mindig mással, tehát van, amikor tánc van, van, amikor mazorett van, meg ahogy említettem, hogy különböző csoportokba folyik az oktatás, 7 órakor pedig vacsora 8-ig, és 8 után pedig mindig programot szervezünk. A mai este az egy ismerkedés este lesz, jó kis feladatokat adtunk a gyerekeknek, hogy egymást megismerjék, vicces feladatokat, de azt gondolom, hogy kedvelni fogják, mert tényleg arra épülnek a feladatok, hogy minél jobban egymást megismerjék, mindenki a kis titkai kiderüljenek, hogy ki milyen a kis kedvenc étele, kedvenc itala, kedvenc szórakozása, kedvenc zenéje. Mindent meg fogunk tudni egymásról, egy vicces vetélkedő keretén, de egyébként tervezünk városnézőtúrát is, tervezünk egy jó kis hajós túrát, kenúval fogunk kimenni, hogy kicsit azért a Tiszató szépségeit is megnézhessük, illetve tervezünk, az utolsó este lesz egy bemutató, péntek este egy bemutatón keretén fogjuk zárni a hetet, ahol eljöhetnek egyébként a szülők, tehát azok, akik nem laknak nagyon messze, de van olyan, aki egyébként Budapestről is azt mondta, hogy eljön erre az estére. A heti anyagból készítünk koreográfiákat. Ők maguknak is kell készítsenek, illetve a tanároktatóimmal együtt is készítünk, illetve különböző meglepetés programmal kell készüljenek a csapatok. A csapatok egyébként faházba lesznek beosztva, minden pontra megy, tehát itt bármit csinálunk a táborba, itt a szoba szemlétől elkezd a különböző vetélkedők, minden pontra megy, és a tábor végén lesznek a legszorgalmasabb, legügyesebb, legcsendesebb, legelevelebb csoport, és mindenki kap egy. Legcsendesebb van olyan? Van, igen, sikerült egy olyan házat összerakni, hogy szerintem a 4 lány nem fog beszélni igazából egymásról semmit, mert 4 nagyon csendes kislányról van szó, bízom benne, hogy a kicsikét így együtt kicsit hangosabbak lesznek azért, de igyekeztünk a szobákat is úgy összeállítani, hogy hasonló érdeklődésű gyerekek legyenek, hasonló korosztályú gyerekek, meg hát az igazság az internet világában ezek a gyerekek úgy jöttek már ide, hogy egymást ismerték, tehát csináltam egy csoportot, ahova őket beraktam, és akkor ott ismerkedtek, és akkor megbeszéltek, hogy ki hoz ventilátort, ki milyen
smink, meg mindenféle eszköz volt, úgyhogy ők már úgy érkeznek azért ide, hogy bár ismeretlenek egymásnak, de az interneten azért írogattak már azért többen egymásnak, úgyhogy egy alapismerkedés már megvan. Tehát minden estére tervezünk egyébként programot, lesznek meglepetések, kapnak ajándékot is, úgyhogy készülünk nagyon-nagyon sok mindenne. A kempingnek ez a része, ez nagyon klassz, ez a faházas kör. Ezt önök megkapták, vagy pont megfelelő erre a célra? Igazából tavaly jöttünk ugye ide először, és akkor nagyon-nagyon megtetszett, hogy egyrészt nincsenek túl sokan a faházakban. Azt gondolom, hogy 4 ember akármilyen típusú természetileg könnyebben tud. Azért egy 15-20 fős csapatot már azért nehezebb alkalmazkodni, ez nagyon-nagyon szuper, hogy 4 vannak együtt egy faházba. Nagyon tetszett, hogy árnyékos a terület, tehát kiába van kánikula, tavaly még melegebb volt, mikor itt voltunk, nagyon kellemes volt. Természetesen minden faházba raktunk ventilátort. Nem is volt kérdéses, hogy hova jövünk az idén, ez nagyon-nagyon bevált, nagyon jól éreztük magunkat. A tulajdonosok nagyon kedvesek, tehát mindenbe segítenek. Egyébként a tizafüredi helyi táborral is itt fogunk lenni a kisebbekkel, tehát nem csak az edzőtábor, mert nagyon jól érezzük magunkat, és tényleg olyan az ellátás. Azt gondolom, hogy a gyerekeknek például az, hogy közösen mennek fürdőbe, közös olyan jellegű dolgok, amit otthon nem szokott meg. Mi nem akartunk nagyon luxus körülmények között menni. Én azt gondolom, hogy egy 5 csillagos szállodát is biztos ki tudnák fizetni a szülők, és nem azért nem megyünk egy 5 csillagos szállodába, hanem a mai világban tudják a gyerekek azt, hogy milyen egy faházba lakni, milyen egy közös fürdőbe, hogy együtt menni. Milyen a szúnyogcsípés? Igen, milyen a szúnyogcsípés, igen. Hát ez, mondom, meglepett az előbb egyből gyerekek, pedig ezzel kezdtem a listát, hogy szúnyog és gullancsriasztó, és mindenki, hát itt rengeteg szúnyog van. Hát igen, való igen, hogy itt van, de azt gondolom, hogy ehhez is hozzá fogunk szokni azért, meg hát egyből azzal kezdtük, hogy mindenféle kencével bekentünk magunkat. De én azt gondolom, hogy bár nem mondhatni nomád körülményeknek, mert azért minden dolog megvan ahhoz, hogy nagyon jól érezzük magunkat, de mégsem egy 5 csillagos szálloda, és ezek a dolgok össze fogják őket hozni. Az esti bográcsozás, az, hogy például együtt fogunk el, tehát ebéd után, hogy az ebédet nem mi készítjük, viszont az elpakolásba meg fogjuk kérni őket, hogy segítsenek. Azért is pontot kapnak, tehát például minden szobának megvan, hogy minden étkezés után az egyik szoba segít nekünk elpakolni, és azért is pontot kap, hogy mennyire szorgalmasak. Hát itt kiderül, hogy melyik a kislánya házi asszonykodik, melyik kislány otthon házikaszkodik, vagy pedig most fog először szivacsot a kezébe mosogatni, de nagyon lelkesek. Főleg így, hogy minden pontra megyük, azért szeretnek küzdők. A versenyzők ugye azt gondolom, hogy egy küzdők, hiszen akkor nem versenyeznének, és ez mindenben lesz. Tehát már most kérdezgették, hogy mik lesznek a feladatok, hogy lehet plusz pontot szerezni, hát mondtam, hogy jól kell viselkedni. De egy a mottónk a táborban. Így kezdődik a házi rendünk, az első 3 pontja az a következő. Érez jól magad, nagyon érez jól magad, és tényleg érez jól magad. Tehát ez a 3 ponttal kezdődik a házi rendünk, és ezt remélem, hogy ez az többi pontra is érvényes lesz, hiszen az elsődleges és az utolsó célunk, hogy azon kívül, hogy tanuljanak, nagyon érezzék jól magukat, hiszen ez egy csapatépítő tábor is, attól függetlenül, hogy edzőtábor. Van még egy tábor, talán néhány mondatot megérez is. Egy nyári tánctábort is szervezett ide. Azzal mi újság? Megvannak-e a jelentkezők? Mikortól, meddig tart majd? Igen, való igaz. Az összes Dalmás településen indítunk helyi tábort, és itt Tiszafüreden is. Most már itt Tiszafüreden ez az 5. tánctáborunk, amit megrendezünk. Nagyon lelkesek a gyerekek, közel 20-an jelentkeztek, de még mindig nyitott, hiszen jövő héten hétfőn, tehát 6-ától indul. Itt lesz a tábor egyébként. Eddig mindig a művelődési központban szerveztük, és nagyon jó helyünk volt természetesen. Csak amikor elkezdtük a tánctábor szervezni, akkor még zárva volt a művelődési központ, és hát ugye kicsit kétségbe estünk, hogy hova fogunk tudni menni. Akkor már ugye a kemping megnyitott, és nagyon-nagyon aranyosak voltak a tulajdonosok, mondták, hogy szívesen látnak bennünket, az ebédlőt be fogjuk rendezni táncteremmel, oda is visszük a tatamikat, úgyhogy bent lesz az oktatás, illetve ha ilyen jó idő lesz, akkor kint is. 20 kis csöpség fog, közel 20-an jelentkeztek már, óvodások és alsós kislányok. Az igazából egy vegyes a tánctáborunk, a helyi tánctábor az egy teljesen vegyes, olyan szempontból, hogy ott minden nap másik táncstílus tanulnak a gyerekek. Tehát lesz balettoktatás, lesz társas tánc, lesz mazsoret, lesz show és dance, tehát minden nap egy másik fajta táncstílusba kóstolnak bele, főleg olyanokat, amiknek például nekem nem fér bele az tanmenetbe, az éves tanmenetbe, és a kolléganőimtől mindig olyan kérek, amire már nekem nem jut időm, tehát például a balettra már sajnos nem jut időm, hiszen az egy teljesen más műfaj, az például egy kicsit mindig bele szoktuk a tábor anyagába. És annak például lezárás,
a pénteken mindig úgy történik, hogy egy képzeletbeli színpadot készítünk a gyerekeknek, és a szülők eljönnek, és megmutatják, hogy miket tanultak az egy hét alatt, az egy hetes, hétfőtől péntekig, de ott is természetesen nem csak tánccal foglalkoznak a gyerekek, hiszen rengeteg kreatív dologgal, hiszen kislányok szoktak jelentkezni, mindig egy-két fiú betéved, sajnos kevesen, de mindig inkább lányok szoktak jelentkezni, akik valljuk be, hogy nagyon szeretik a különböző kreatív foglalkozásokat, ott például minden ebéd után egy kreatív foglalkozás van. Tehát olyan csodákat szoktak készíteni a gyerekek, hogy én bevallom, hogy én nem vagyok túl ügyes ilyen kreatív dologban, egy-két dolgot tudok, de én inkább zenébe és táncba szeretek alkotni, és olyan csodákat szoktak készíteni a gyerekek, hogy csak ámulok, bámulok, hogy milyen ügyesek, de hál' Istennek a munkatársaim, a munkatársnőim ebből sokkal ügyesebbek, mint én, úgyhogy ők nagyon remek dolgokat szoktak kitalálni. Nagyon köszönöm a beszélgetést, és hát nagyon jó időt kívánok, és kevés szúnyogot erre a néhány napra. Reméljük, a szúnyogok is beállnak hozzánk táncolni, vagy pedig mi fogjuk jobban ropni, hogyha nagyon szípnek. Köszönjük szépen, és reméljük, hogy nagyon jó fog telni. Én azt gondolom, hogy a lelkesedés megvan, mint ahogy lehet látni. A jó kedv megadott, úgyhogy innestől fogva rajtunk múlik, hogy jól fogjuk érezni magunkat. Köszönjük szépen!